Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. Sziasztok! A mai videóban egy denveri sétára hívlak benneteket. Megpróbálom megmutatni nektek az általam érdekesebbnek tartott látványosságokat. És az első látnivaló, amit itt mögöttem látok, az a Union Station. Tartsatok velem! A Denveri Union Station közlekedési csomópont 22 kapus föld alatti buszpályaudvarból és egy vasútállomásból áll. A vasúti csarnok közvetlenül a történelmi épület mögött található, és az Amtrak, valamint az elővárosi vasútvonalak sínjei futnak itt. A vasúti csarnok és a történelmi épület közötti bejárat közvetlenül a föld alatti buszpályaudvarhoz vezet. Denver első vasútállomását 1868-ban építették, és Denvert, valamint a Wyomingi Shannon kötötte össze. 1875-re már 4 különböző vasútállomás működött Denverben, ami kényelmetlenné tette az utasoknak az átszállást. A probléma orvosolására 1880-ban a 4 útvonal tulajdonosai megállapodtak abban, hogy egy újabb állomást építenek, mégpedig a Wincop és a 17. utca kereszteződésében. Az új állomást 1881. májusában nyitották meg. 1894-ben az egyik női mellékhelységben tűz keletkezett, és sajnos az épület legnagyobb része leégett. 1906. júliusában az állomás előtt egy nagy boltívet szenteltek fel, amin az üdvözlöm felirat állt. Ez a boltív $22.500 épült, több mint 70 tonna acélt használtak fel hozzá, és 2000 izzót. Az 1920-as és 1930-as évekre naponta több mint 80 vonat futott be az állomásra. Híres méltóságok is megfordultak az állomáson, mint például Theodore Roosevelt vagy Franklin Roosevelt, valamint Marie román királynő is az állomásra érkezett, amikor Denverbe látogatott. Az 1906-ban felépített boltívet 1931-ben lebontották, meg veszélyesnek minősítették, amiatt, hogy egyre nőtt az utasszám, és nehogy valami baleset keletkezzen az állomáson. A 20. század második felében a Union Station, de számtalan más amerikai pályaudvarnak is a forgalma visszaesett, mégpedig azért, mert az autókat, valamint a légitársaságokat kezdték el inkább előnyben részesíteni az utazók. Először 1958-ban haladta meg a Stapleton repülőtér utasforgalma a Union Station utasforgalmát. Ebben az időszakban helyezték el a narancssárga Union Station Travel by Train táblákat az épület mindkét oldalán, hogy reklámozzák a helyközi vasúttal való utazást. 2012-ben az állomás jelentős felújításon esett át, a történelmi pályaudvar 2014 nyarán nyílt meg újra, ahol a 112 szobás Crawford Hotel, valamint éttermek és számos kiskereskedő is helyet kapott. A 2012-ben végrehajtott módosítások egyike az volt, hogy a belső terekek uraló barna színeket, tehát semlegesebbé tették, azáltal, hogy a falakat fehérre festették. A nagyterem eredeti építése során 3 nagy csillár és 10 hosszú pad is helyet kapott, és a fűtés, valamint a világítást ezeknek a padoknak a keletébe építették be. A felújítás során az eredetihez hasonló csillárokat helyeztek vissza, és az eredeti padokat eltávolították, meg azbeszteszt tartalmaztak, és új padokat helyeztek el a nagyteremben. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
A Union Station után a következő megállóhely az a Coors Field, amely egy baseball pálya, és olyan szűk 10 perces sétálat található a Union Station-től. A Coors Field a Colorado Rockies-nak a hazai pályája. 1995-ben nyitották meg, és 50.114 ember befogadására képes. És itt a tér mögött van az egyik bejárat. Ez az E-gate. Fémdetektorok, minden, ami kell a biztonságos beléptetéshez. Ki van téve, hogy minden ember, minden személy, valamint minden táskák árkutatnak, és meg van szabva, hogy maximálisan mekkora táska vihető be. A stadion megépítése $300 millió került, 63 luxus párholt tartalmaz, valamint több mint 4500 klubülést. És a stadion előtti téren különböző feliratok olvashatók. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes. Gondolom ez meg itt a baseball pályának a alaprajza akar lenni, bár fogalmam nincs, mert sose voltam baseball meccsen, de jól néz ki itt ez a kis tér amúgy. Denver száraz éghajlatának és magas tengerszín feletti magasságának köszönhetően itt azt mondják, hogy a baseball labdák másképpen szállnak, mint az alacsonyabb tengerszint feletti magasságon. Játék előtt a labdákat egy úgynevezett humidorban tartják, ami egy nedvességet szabályozó doboz. És ilyen humidor dobozokban tartják például a szivarokat is, ugyanis az alacsony páratartalma, vagy a magas páratartalma is kedvezőtlenül befolyásolja a szivaroknak az élvezeti értékét. Hogyha alacsony a nedvességtartalom, akkor ugye kiszáradhatnak a szivarok, töredezhetnek, ha pedig nagyon-nagyon nedvességtartalom, akkor pedig ugye megszívja magát vízzel, és nem lehet annyira élvezni a szivart, amikor szívja az ember. A baseball stadion után a következő hely, amit megnézünk, az pedig a teljes blokk lesz. A teljes blokk ide csak 160 méter, kb. 4 perc sét a stadiontól. És látjátok, mögöttem vannak különböző soroszók. Meg is elkezdtem ide a teljes blokkhoz. Hogyha valaki szeretne vezetett városi túrán részt venni, arra is van lehetőség, látjátok, itt valakik befizettek, és ott szépen járják a várost. De szerintem egyáltalán nem kell aggódni, itt mindenki egyedül is fel tudja fedezni ezt a várost, nem olyan nagy a belváros. A teljes blokk egykor a Windsor Daily otthona volt, amelyek H. Brown Cannon tett ismertté. Mr. Cannon 1868-ban született Michiganben, és 1888-ban költözött Coloradóban.
A tejiparban munkásként kezdett el dolgozni, majd később felvásárolta a Windsor Dairyt. A Windsor Dairy pályakra minőségéről, frissességéről és tisztaságáról volt ismert, Denver legrangosabb családjai ezt a minőséget keresték. A tejüzem óriási sikerével Cannon fontos vezetői szerepeket és befolyást szerzett Denver városában, ő volt az állam első tejfelügyelője, és megyei biztosként is dolgozott. A Union Station szomszédságában található az Oxford Hotel, Oxford szálloda, ami 1891-ben épült, és ha jól tudom, ez Denver legrégebben folyamatosan működő szállodája. 1908. februárjában a Nyugati Bányász Szövetségnek a 3 alkalmazottják itt az Oxford Hotel szobáiban fogva tartották, titokban természetesen. How you doing? Great, thank you. Na tehát titokban fogva tartották, azért, hogy másnap feltárgyék őket az Idaho-ba tartó vonatra, mégpedig azért, mert egy idahói szenátor ellen elkövetett gyilkosság, esküvéssel vádolták őket. Ez volt a sztori az Oxford Hotelről, és most megyünk tovább. Szerintem nehezen tudok már ettől turistásabb lenni. Matyi azt mondta, hogy ne legyek nagyon turistás. Denverben nagyon sok falfestménnyel lehet találkozni. Ezekről majd egy külön videót mutatok nektek. Ez is egy ilyen kis utcában, kis sikátorban van ez a szép festmény, és ide be lehet jönni, megnézni. Ezzel dobják fel így a utcákat. A Market Street-től nem messze van a Larimer Street, valamint a Larimer Square. A Larimer Square egy történelmi épülettől, és ez a város első kijelölt helyi történelmi negyede. Ez az utca többnyire le van zárva, és ide ki lehet ülni, sörözni, elfogyasztani egy ebédet, vagy egy vacsorát. Este ki van világítva égőkkel, nagyon hangulatos. A 16-os utcán, ami a sétáló utca, ilyen gránitlapok vannak letéve, és ezt a dizájnt a nyugati gyémánt hátú csörgőkígyótól vették, meg állítólag, hogyha magasból nézik az utat, akkor olyan, mint a gyémánt hátú csörgőkígyónak a háta. Feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.
Ez a 16-os utca, ez egy bevásárló utca, és több mint 300 bolt, valamint 50 étterem található itt. De ezek közül a Covid alatt már sok bezárt, úgyhogy szerintem kevesebb működik most. 1982 óta üzemelnek az ingyenes buszjáratok itt a 16. utcán. Na, valami ott történt. Ott fekszik egy ember, látod? Tényleg. Nézzük meg, gyere. Közelebb lehet menni szerintem. Igen? Persze. Bemutatja a városközpontot kicsit jobban. A városi életet. Ja, ez a legjobb része a belvárosnak. 16-os utca. Na, és egy kis városnézés után el lehet menni, ebédelni. Most itt vagyunk a 16-oson, felmegyünk a Csampa és a 17-es keresztezút ésébe egy étterembe. Te meddig érsz el? Hát 2-ig, de telefonálgatok közben. Nem baj. Nem vagyok már egyedül. Már régen. Ez egy nagy hely, te. Milyen? Nagy. Dolgozol? Igen. Dolgozol. Dolgozik. Milyen volt az ebéd? Szerintem nagyon finom. Jó volt. Ja. Mit tettünk? Pokét. Koreai étteremtől, koreai családtól pokét. De a poke az hawaii, nem? Ja, én úgy tudom. Meg ittunk boba teát. Ja, tapióka golyós teát. Egész finom volt. És most megyünk, megnézzük a nagy kék medvét. Én még nem láttam, és már itt élek 4 éve. Még én sem láttam. Csak képen.